Üdvözöllek a Laser Force arénában, Budapest legnagyobb lézerharc pályáján, ahol 1100 négyzetméteren 2 szinten 55 felszereléssel várjuk kedves vendégeinket. További információért az alábbi menüpontok közül választhatsz. Egy pár szóban bemutatnám nektek az Integer Raptor típusú LaserTag marker működését. Jó, mindjárt kezdjük is azzal, hogy itt a fegyver közepén láttok egy kijelzőt. Normál esetben ez mindig a meglévő életeitek számát mutatja. Ez természetesen teljes mértékben állítható. Nyilván a kollégák ajánlanak nektek egy játéktípust, mi általában 30 életes játékot szoktuk egyből ajánlani. Tehát itt az életeitek számát látjátok, amikor találatot kaptok, ez a szám elkezd csökkenni, 29, 28, 27. Amikor már csak egy életetek van hátra, akkor a puska ezt közli veletek, hogy jó lesz figyelni, mert lassan vége lesz a játéknak. Majd amikor ez a szám nullára csökken, kiestek a játékból, a puska be is mondja nektek, hogy a játék véget ért, ilyenkor ki kell jönni a kollégákhoz, innen ők intézik a dolgot. Amikor elkezdem húzni az elsütőt, a kijelző átvált, és azt mutatja, hogy mennyi lőszer van még a táramban. A lövés közben folyamatosan ezt a számot látom. Amikor a tárunk kiürül, kattogó hangot hallunk, itt eljön az ideje a tárcserének. Jó, itt egyből be is kerül az első gomb, ami a legfontosabb gomb, ezt kell megjegyeznetek végig. Ez a tárcsere gomb, erre amikor rányomunk, kicserélődik a tár, és tudunk tovább játszani. A tárak száma és mérete szintén korlátlanul változtatható, ezt vagy ti szabjátok meg, vagy mi ajánlunk valamit. Nyilván a fiatalabbaknak korlátlan 30-as tárat szoktunk ajánlani, idősebbeknek, akik már komolyabban veszik ezt a dolgot, azoknak mondjuk 10 darab 30-as tárokon ezt kell beosztani. A tárcseréhez még nagyon fontos megjegyezni, hogy ha lövünk, és mondjuk 14 lőszer van még a tárunkban, természetesen a tárcsere ilyenkor is lehetséges, tehát nem kell megvárni, amíg a tár teljesen kiürül, ilyenkor is lehet tárat cserélni. Viszont ilyenkor ezt a 14 lőszert, ezt eldobjuk, tehát ez nem Counter-Strike vagy Quake, amikor ez így megmarad és összeadódik, hanem ez a tár, ez mintha eldobnánk. Tehát a 300 lövés játékonként általában bőven elegendőnek kellene, hogy legyen, viszont, hogyha valaki kicsit figyelmetlen, és folyamatosan akkor táraz, mikor még 20-25 lőszer van a tárban, akkor ez nagyon gyorsan elfogyhat. Amikor eltalálunk valakit, a puska jelző hangot ad, valamint az ellenfél sisakján lévő ledek felvillannak. Amikor minket találnak el, akkor a puska szintén jelző hangot ad számunkra, ilyenkor a mi sisakunkon lévő ledek villannak föl, és ilyenkor lép képbe a találat utáni késleltetés fogalma. Ennek az a lényege, hogy ha eltaláltak téged, vagy te eltaláltál valakit, akkor azt az embert 4 másodpercig nem lehet ismét lelőni, viszont ő sem tud lőni. Ezt az időt kell kihasználni arra, hogy fedezékbe vonuljunk. És találjunk valami biztos helyet, és utána onnan folytatódhat a küzdelem. A baráti tűzről, azaz a Friendly Fire-ről, ez beállítás kérdése, ahogy ti szeretnétek, úgy játszátok a játékot. Tehát ha az elején azt kéritek, hogy a saját csapattársaitokat is le tudjátok lőni, akkor így fogjuk beállítani, ha viszont ezt a funkciót nem szeretnétek kérni, akkor természetesen úgy játszatok, hogy a csapattársaitoknak nem tudtok sérülést okozni. A puskán a tetején láttok még egy kis eszközt, ez az úgynevezett Red Dot, ez segít nektek a célzásban. Ezt a kollégák nyilván az elején majd segíteni fognak bekapcsolni nektek. Egy kis piros pöttyöt láttok majd itt ebben a távcsőszerű dologban. Ez nem vetül ki az ellenfélre, ezt csak ti látjátok. Ahova a kis piros pötty mutat, a puska oda lő. Hol lehet eltalálni az ellenfelet? Az ellenfelet a puskán, itt ezen az érzékelő lehet eltalálni, valamint mindenki kap egy sisakot is a felszerelés részeként. Körbe 360 fokba a sisakon lehet a találatokat kiosztani. Nagyon fontos dolog, hogy a puskákat is és a sisakokat is számmal jelöltük. A puskák és a sisakok összetartoznak, ezek így kommunikálnak egymással. Ezeket a mérkőzés során nem szabad összecserélni, mert különben mindenki halhatatlan lesz, ami nem teszi izgalmassá a játékot különösebben. Mindenkit név szerint rendelünk hozzá a felszereléséhez, ennek folyamányaként minden egyes menet végén le tudjuk tölteni a személyre szabott eredményeket, melyet a kollégák a mérkőzés végén e-mailbe is elküldenek minden játékosnak. Hogy lehet a játékot még izgalmasabbá tenni? Ha már belejöttetek a játékba, ismeritek a pályát, már nagy magabiztossággal tudjátok használni a fegyvert a tárcserével, akkor be tudunk vezetni új dolgokat, mégpedig a szerepeket, ami azt jelenti, hogy bizonyos emberekre különböző szerepeket tudunk kiosztani, mint a mesterlövész, a gránátos, a támogató és az orvos. Ez minden esetben azt jelenti, hogy az alaplövése, tehát ez a sima lövés,
az minden esetben mindenkinek megmarad, tehát az orvos attól, hogy ő orvos, az ellenfelet ugyanúgy le tudja lőni, de ezzel szemben a saját csapattársainak életet tud visszaadni, a gránátokat tud dobálni az ellenfélre, a támogató tárakat tud visszaadni a csapattársainak, még a mesterlövész kevesebb lőszerrel, lassabb töltéssel indul a harcba, viszont minden egyes lövése nagyobbat sebez az ellenfélen, mint egy normál katonánál. Hogy tudjuk ezeket megtenni? A kollégáknak előre jelzitek, hogy ti milyen szerepet szeretnétek felvenni, lebeszéljük, hogy az orvos mennyit gyógyítson, a gránát mennyit sebezzen, miből hány darab legyen. Innentől kezdve a kollégák ezt beállítják számotokra. Hogy kell ezeket a dolgokat használni? Itt jön képbe a többi gomb a puskán. Itt látjátok elől ezt a gombot. Ő a másodlagos lövés betöltő gombja. Ezt megnyomjátok, ekkor a puska a rá felprogramozott szerepet betölti, úgymond. Egy lövéssel kilövitek, jelen esetben most egy gránátot lőttem ki. Ezt egy lövéssel kilövitek, ezek után a fegyver visszaáll rendes tüzelési módra. Ha a következő másodlagos lövést el akarod lőni, annyit kell csak tenned, ismét megnyomod a gombot. Megint betölt. Ismét ellövöd. Nagyon fontos, hogy minden másodlagos funkció területre hat. Tehát az azt jelenti, hogy ha én gránátot dobok az ellenfélre, és 5 ellenfél áll velem szembe, akkor mind az 5 ellenfelem sérülni fog ettől a találattól. Ugyanígy igaz ez a támogató szerepekre, mint a tárvisszaadás vagy az élet visszaadása. Ha én orvos vagyok, betöltöm a gyógyításomat, és rálövöm 3 csapattársamra, akkor mind a 3 csapattársam az előre meghatározott számú élettel fog gazdagodni. Nagyon fontos, hogy a kezdeti életerő fölé nem lehet vinni az életerőt, tehát hogyha 3-at ad vissza egy gyógyításom, 30 élettel kezdtük a játékot, és 28 életem van, akkor nem lesz 31 életem, hanem csak 30. Ugyanígy igaz ez a tárvisszaadásra, tehát nyilván ezeket a funkciókat akkor érdemes használni, hogyha minél több csapattársam van körülöttem, vagy minél több ellenfelet tudok vele egyszerre lelőni. Fontos megjegyezni, hogy ezek a másodlagos funkciók nem hatnak az ellenfélre, hogyha az orvosról vagy a támogatóról beszélünk. Tehát ha az orvosunk vagy a támogatónk a másodlagos funkciójával, gyógyításával, tárvisszaadásával az ellenfelet találja el, annak semmilyen hatása nem lesz az ellenfélre. Viszont a gránát dobásnál már jobban oda kell figyelni, mert hogyha a baráti tüzet engedélyeztük a játék elején, akkor egy eldobott gránát a saját csapattársunkat is megsebezheti. Az orvos és a támogató szerepkörhöz mindenképp meg kell említeni azt a tényt, hogy az orvos saját magát nem tudja gyógyítani, valamint a támogató saját magának nem tud tárat visszaadni. Így az orvos egy elég értékes szerep a játék során, nagyon kell vigyázni, viszont ha a csapatban esetleg 2 orvos van, akkor egymást már tudják gyógyítani. Szintén a támogatóknál is az igaz, hogy egymásnak tudnak tárat visszaadni. Nem maradt más hátra, mint ez a 2 információs gomb itt a fegyveren. Ezeknek különösebb funkciójuk nincs, információval látják el a játékost. Hogyha a felső gombot folyamatosan nyomjuk, és itt a folyamatosan van a hangsúly, akkor megmutatja a puskánkban még megmaradt tárak számát. Hogyha az alsó gombot folyamatosan nyomom, akkor megmutatja, hogy mennyi lőszer van pillanatnyilag a táramban. Ha mind a 2 gombot egyszerre nyomom meg, megmutatja, hogy mennyi speciális lövésem maradt még, azaz mennyi gyógyításom, hányszor tudok még tárat adni, vagy mennyi gránátom van még. Azért mondtam, hogy a folyamatosan van a hangsúly, mert hogyha egyesével nyomkodjuk ezeket a gombokat, azzal a kijelző fényerejét tudjuk állítani, a teljesen sötéttől a legvilágosabb fokozatig. Ennek akkor lehet jelentősége, hogyha valaki nagyon-nagyon bele akar olvadni itt a környezetbe, és rejtőzködni szeretne. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek Csemete Paté csomagunkat, melyet a szülők 14 éves kor alatti gyermekek részére vehetnek igénybe születésnapi buli szervezés céljából. Ebből a csomagból létezik 2, 3 és 4 órás játékidő, mely minden esetben a nettó tiszta játékidőt tükrözi a gyerekek számára. Ezen felül bármelyik csomagot is válasszák a szülők, mi biztosítunk minden esetben 30 percet a játékosok fogadására, felszerelés kiosztására, gyerekeknek a szabályok elmondására, majd utána elkezdődik a játék. Nyilván függ a gyermekek életkorától, hogy milyen típusú játékokat játszunk. 7 és 10 éves kor közötti gyerekeknek általában azt szoktuk ajánlani, hogy korlátlan élettel, korlátlan lőszerrel menjenek be, játszanak 20-30 percet, ahogy nekik jól esik, utána kijönnek. Mivel hogy minden felszerelés név szerint a gyerekekhez rendelünk, ezért minden kör után
tudunk nekik névre szóló statisztikákat mutatni a legutolsó körről, ahol meg tudják nézni, hogy milyen eredményeket értek el. Utána egy kicsit tudnak tortázni, tudnak üdítőt fogyasztani, bármit csinálni, és utána mehetnek vissza a következő körre. Ezek a játékok nyilván addig tartanak, amíg a megrendelt játékidő véget nem ér. Itt fontos egyből hozzátennem, hogy ezekre a születésnapi bulikra a szülők mindent hozhatnak magukkal, tehát üdítőt, ételt, amit úgy gondolnak, hogy a gyerekek szívesen fogyasztanának játék közben. Mi ehhez biztosítunk műanyag tányérokat, poharakat, születésnapi díszítést, műanyag evőeszközöket. Tehát mindent, ami a bulihoz kell, a szülőnek csak a tortát és az üdítőt és az általa preferált ételeket kell hoznia. Lehetőség van egy úgynevezett külön terem kibérlésére, melynek az a lényege, hogy így a játékidő után még fél órát lehet maradni, így itt meg lehet tartani a születésnapi ünneplést, így az ünneplés nem a játékidő rovására megy. Mi szükséges egy ilyen buli lefoglalásához? Mi minden alkalommal azt javasoljuk, hogy a szülők személyesen látogassanak el hozzánk, ahol nyitvatartási időben a kollégák körbevezetik őket a pályán, meg tudják nézni a külön termet, esetleg bármilyen felszerelésről felvilágosítást tudnak nekik adni a szülők, így azt gondolom, hogy ilyen esetben így senki nem fog zsákba macskát venni, mindenki látni fogja, hogy mi az, amit kifizet. De természetesen nem kell feltétlenül személyesen megjelenni nálunk, lehetőség van lefoglalni ezt a Csemete Paté programot telefonon, interneten, online foglaláson keresztül vagy e-mailben. Mi ezekre a Csemete Paté programokra nem szoktunk előleg befizetést kérni, mert tapasztalataink alapján a szülők a gyermekük születésnapját meglehetősen komolyan veszik, tehát ebből nem szokott probléma lenni. Mi minden alkalommal e-mailben visszaigazoljuk a foglalást, az összes részletet leírva, pontos árakat fog tartalmazni a leírás, valamint a buli előtti hétfői napon minden egyes alkalommal küldünk még egy visszaigazoló e-mailt, hogy nehogy véletlen valami elkeveredjen, valamivel valami probléma legyen. Minden egyes alkalommal meg szoktuk kérni a szülőket arra, hogy a megjelenő gyerekek névsorát küldjék el nekünk. Ez azért fontos, hogy a kollégák előre tudjanak készülni a bulira, tehát amikor a gyerekek leérkeznek, már a felszerelések név szerint ki lesznek nekik készítve, mindenki kap egy karszalagot a nevével, a hozzárendelt puskaszámával. Ezzel így időt tudunk megspórolni, tehát akkor ez a kezdetben biztosított fél órás időtartam egész biztosan elegendő lesz a felkészülésre, és így hamarabb el tudják kezdeni a gyerekek a játékot. Nem beszéltem még arról, hogy a Csemete Paténak a maximális létszáma az 25 fő, tehát egy bulira 25 fős létszámot tudunk fogadni, kétszintes a pályánk, tehát a szülő, hogyha időben foglal, akkor el tudja dönteni, hogy az alsó vagy a felső szint szimpatikusabb neki. Mikor érdemes ezt a dolgot lefoglalni? Nyilván iskolai időszakban tartják a legtöbb ilyen születésnapi bulit, ilyenkor eléggé terhelt a pályánk, tehát én azt mondom, hogy egy 4-6 héttel érdemes előre foglalni a jó helyekért. Lehetőség van speciális születésnapi meghívó vásárlására, amit a Laser Force Arena gyártott direkt a gyerekek részére, ezen megkönnyíti a szülők munkáját annyiban, hogy ezen rajta van a cím, így a vendégek egészen biztosan ide fognak találni. Tehát akkor gyorsan összefoglalva, egy 2 órás születésnapi program úgy néz ki nálunk, hogy fél órát biztosítunk az érkezésre, a gyerekek felszerelésére, szabálymagyarázatra, 2 óra játékidő, és hogyha a szülő igényelte a külön termet, akkor az még plusz fél óra, tehát a 2 órás Csemete Paté program az tulajdonképpen 3 órás elfoglaltságot fog magába foglalni. Fontos még megjegyeznem, hogy itt nálunk a Rénó udvarban a parkolás igen egyszerűen lehetséges, másfél óra ingyenes, majd utána óránként kell fizetni a parkolásért, vasárnap a parkoló teljes mértékben ingyenesen használható. Jó tanácsként még annyit ajánlanék a szülőknek, hogy próbálják meg ne túlzásba vinni a lehozott étel és ital mennyiséget, mert tapasztalataink abszolút azt mutatják, hogy a gyerekeket inkább a játék érdekli ilyenkor, mint az evés-ivás, és nagyon sok alkalommal tapasztaltuk azt, hogy nagyon-nagyon sok étel és ital ment kárba emiatt. Felszereléseink kül- és beltéri használatra egyaránt alkalmasak, így kitelepüléseket is vállalunk, céges csapatépítések, családi napok vagy bármilyen baráti rendezvény formájában. Magyarországon egyedülállóan rendelkezünk egy 60 fedezékből álló mobilpályával, melyet 4 óra időtartam alatt bárhol az országban fel tudunk állítani. Mivel felszereléseinknek semmilyen környezetre káros hatása nincsen, ezért technikailag bárhol tudunk játszatni. Ez azt jelenti, hogy akár még tájvédelmi körzetekben is lehet ezt a játékot űzni. Hogyha a terepviszonyok alkalmasak egy lézertech pálya kialakítására, akkor akár még a mobil fedezékeinket se kell vinni, így a rendezvényt költséghatékonyabbá tudjuk tenni.
A 60 fedezékes mobilpályán körülbelül 10 felnőtt egyidejű játékát teszi lehetővé, ezért céges rendezvényeken általában mini versenyeket szoktuk javasolni, amelyek lebonyolítását teljes mértékben vállaljuk. Kültéren semmivel nem kevesebb a funkcionalitása a fegyvernek, mint beltéren, így ugyanúgy meg tudjuk azt oldani, hogy név szerint felviszünk minden játékost, és a végén teljes értékű statisztikákat és eredményeket tudunk nyújtani a cégek számára. Ezt a játékot kifejezetten javasoljuk céges csapatépítő tréningekre, mert mint ahogy a felszerelés bemutatóban elmondtam, ezekkel a speciális szerepekkel remekül összhangra lehet szoktatni a kollégákat. Például összerakunk egy csapatot támogatóval, orvossal és mesterlövésszel, valamint gránátossal, akkor a kollégáknak meghatározott taktika alapján egymásra utalva kell együttműködniük, amely segíti a kommunikációs és stratégiai készségük fejlesztését. A lézertag kedvező tulajdonsága továbbiakban még az is, hogy ez nem jár semmilyen fájdalommal vagy kosszal, nem kell overallba beöltözni, semmilyen extra védőfelszerelést nem igényel, így hölgyek is előszeretettel játsszák. Reméljük sikerült felkelteni az érdeklődéseteket, további kérdésekkel forduljatok hozzánk bizalommal.